Szédülsz, Bendi? Te is fogad! Meg lesz is a csúszdát! Ez egy igazi gyerekvilág! Gyerekvilág és elmegyünk, mert úgy van elmenőve a szoba. Kis autós messzék, úgy imádják őket. Ki mit tudnak? Leesett, kitörött a lába. Doktorbát hódítsa meg, úgy jut a szamókus, újra fára megy, felment a benne fára. Benne ne dugd be az ágyamba.